Sziasztok srácok, lányok! Ebben a videóban Robloxozni fogunk, és ezen belül kipróbálunk egy új játékot, ami repülni kell a brainrotokért. Szerintem igen, repülni kell a brainrotokért. Na, a háttérzaj az ne zavarjon titeket, elnézést, azért is, de mert itt vannak nálunk, azért elnézést a háttérzavarért, de csináljuk a videót. És hogyha egy picit nagyobb hangot hallotok, elnézést, mert ahogy mondtam, itt vannak nálunk. És hát ja. Na minden. Miért van mi van? Ja, hogy így lett. Persze. Tizenhét, 35. Oké, srácok. Ugrunk is érte vissza. Na. Várj, jó, ide. Ide, így. Ide. Jó, gyűlt is a money. Amúgy hogy van így? Ki vagyok fetítve, de jó. Srácok, amúgy tik is majd próbáljátok ki ezt a izét. Ez ki. Ja. Majd tik is próbáljátok ki szerintem azt a játékot, mert ez eléggé jó. Sebesség, nem. Semmit se bírok konkrétan, mert csóri. Ja nem, de. Vagy igaz? Hát ez tényleg olyan csóró vagyok ember, hogy semmit se bírok. És amúgy annyit akarok még mondani majd a videómban, hogy köszönöm szépen Petrának, hogy kommentált és feliratkozott és lájkolt. És aki feliratkozik, annak bemondom a mindegyik videómban a nevét. Látjátok, most is bemondtam Petrának a nevét. Oké, srácok, már 36k-nk van. Hát nem tudom. Hallna! Nem csak gyorsabbak vagyunk. 140 a... Na. Igazából srácok, amúgy ez egy kis videó amúgy, nem egy eléggé nagy videó lesz, meg nem is lesz olyan hosszú. Semmi, ez csak ilyen kis napi. Hát csak így. Jó, át tudunk ki. 400 valamennyi is. Jó, meggondoltuk magunkat, ez eléggé jó. Gyerünk! Jó! Itt meg easyben lelandolunk. És már 19k-s brainrotunk van. Ez az! Ebből van csomókánk. Egyből repülés fejlesztik mindent. Oké. Na. Jó. Már 14, szóval az elég jó. Nem bírunk. Inkább visszarepülök, mert gatya. Ó, bocsánat srácok, hogy megmutattam. Na.
És srácok, nem fogok olyan sokáig most videózni, de picit haladunk, azután én kilépek, srácok, és ja. Azt hittem, hogy pénzzel lehet menni, de hát nem. Oké, srácok. Repültünk is. Bocsánat, amúgy a háttérzavarért. Gyerünk! Ne! Nem töltődik, nem hiszem el. Jó, nem baj, akkor odáig elmegyünk, az kész. Akkor kész. És amúgy 47-es speedünk van. Nem tehetünk mást, elhozunk egy... Nem áll, fúj. Nem áll! A másik kell. Maszkás. Oké. És srácok, erre a videómra is ezt a videómat is lájkoljátok, és iratkozzatok fel erre is, meg kommenteljetek rá. Hogy tetszette, vagy nem. És akkor, ha tetszett, akkor lesz belőle második rész. De azt írjátok függ, hogy lesz a második rész. Ahhoz a kommentbe le kell írni, hogy igen vagy nem. Na. Na. Gyorsbak is vagyunk. Ja, azt hiszem, hogy ilyen sokat termel, de nem. Hát akkor hozunk egy tuntungot. Kihozunk egy picikét jó brainrotokat. Na. Hát... beakadtam. Igen. Ja. 24-esre bírtam. Oké. Gyerünk, srácok, és elértük! Oh, srácok, ez nagyon jó! Le fogunk esni. Nem! Nem fogunk. Oké. Na. Elnézést, még mindig a háttér zavarja. Beszédi meg zavarja, meg ilyesmi. Elnézést. Nem tettek róla. De még így is csinálok nektek videót. Na mindegy, csináljuk is. Megyünk.
Oké. Megyünk. Jó, udin-din-din-dunt, visszük is egyből. Nem bírok repülni az egész végig. Nem áll. Itt van. Hát. Jó, van egy udin-din-dun. Na. Nem hiszem el már ezt a háttérszavart. De nem baj, srácok, csináljuk. És hogyha megtelem még ez a hely, akkor vége lesz a videónak, elnézést. De ha akarjátok, majd lesz belőle a második rész is. Csak ha akarjátok. Na. Oh, egy gázcsezetű. Na hát... És srácok, meg is van. Akkor be is fejezzük ezt a videót. Sziasztok! Köszönöm, hogy megnéztétek ezt a videót. Ha tetszett, iratkozzatok fel, és lájkoljatok, és kommenteljetek. És ha akarjátok, hogy legyen a második rész, akkor írjátok le kommentbe, hogy szeretnénk még ilyen videót. És sziasztok!